Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit! Kezemben van a SofaButton X2 nevű távirányító, amivel egy csomó dolgot tudok vezérelni. Például tudom kapcsolni a tévét, ami itt van mellettem, vagy éppen fel tudom kapcsolni a kültéri világítást, és le is tudom kapcsolni természetesen. Akár a klímát is kapcsolhatom vele. De a LED világításom is működik a segítségével. És ha akarom, akkor még a porszívót is el tudom indítani. Akkor ezekre itt nincs is szükség? Sajnos, ez nem ilyen egyszerű. Pedig az ötlet maga jó. Igazából egy univerzális távirányítót szeretett volna megalkotni a SofaButton, ami hát arra hivatott, hogy mindent tudjál a lakásodban irányítani a segítségével, de ez nem feltétlenül a SofaButton hibája, hogy ez nem jött össze, hanem főleg annak a hibája, hogy rendkívüli módon széttöredezett az okos otthonos berendezéseknek az összes platformja, ami azt jelenti, hogy külön alkalmazásod van ehhez, külön alkalmazásod van ahhoz, más platformon keresztül működik ez, más platformon keresztül működik amaz, és ezt nagyon nehéz összerendezni egy darab rendszerré, de megtettek mindent, ami tőlük telt, csak az a baj, hogy ez sem lesz elég ahhoz, hogy te tényleg komfortosan tudjál mindent vezérelni egy darab távirányítóval. Na most a cuccról kezdjük azzal, hogy $330 kerül, vagyis egyáltalán nem olcsó. A $330 cserébe ebből a dobozból elő tudod venni magát a távirányítót a töltőállványával, illetve elő tudod venni a hubot, az ugye az agya az egész rendszernek, és ehhez még adnak egy infra szemet is, aminek segítségével ugye direktben tudsz infrás parancsokat kiadni. Ha még $40 ráküldesz, akkor megkapod ezt a kis aranyos gömböcöt, ami egy 360 fokban sugárzó infra jeladó, és ennek nem kell kábeles összeköttetésbe lenni a hubbal, mert ez rádiófrekvencián a hub átküldi a parancsot erre, és ez pedig kiküldi a parancsot infrán, tehát alapvetően ezt bárhova teheted, ahol úgy érzed, hogy adott esetben több eszközt is szeretnéd irányítani, és távol van a hubtól. Na, de kicsit előre szaladtam. Ugye a legfontosabb dolog, amit tudni kell róla, hogy ez alapvetően háromféle módon tud irányítani bármit. Ugye van a klasszikus infra, van a kevésbé klasszikus, de már bevett Bluetooth, és van a Wi-Fi-s megoldás, vagyis az IP alapú távirányítás. Tehát elvileg azt gondolnád, hogy ezzel a hárommal azért elég sok mindent le lehet fedni, és ha azt nézzük, hogy milyen parancsokat tud kiadni, milyen protokollokon keresztül, akkor igen, ugyanakkor viszont ez a dolognak csak a hardveres oldala, van egy szoftveres oldala is, ami sokkal bonyolultabb. Éppen azért, mert hogy a SofaButton önmagában is ad egy alkalmazást, de azt fogjátok látni, hogy ez az alkalmazás ez elég kis egyszerű, elég kis buta, és elég kevés eszközt ismer fel. Ezért aztán, hogyha te tényleg komolyan veszed ezt a dolgot, akkor lehet, hogy szükséged lesz még egy dologra, méghozzá erre, ez egy Home Assistant szerver, és hát ugye ezt lehet építeni Raspberry Pi-ből, meg régi PC-ből is, mert ugye a szoftver a lényeg benne. Én vettem egy konkrét Home Assistant szervert annak érdekében, hogy tudjam ezt a dolgot itt kipróbálni és bemutatni nektek. Ez a Home Assistant szervert, ez most ott ül a routerem alatt, és össze vannak kötve, és a Home Assistantnek a konfigurálása volt az első lépés. Mert hogyha a SofaButtonra hagyatkozol, akkor azt fogod tapasztalni, hogy egy csomó dologgal nem fog együttműködni. Nincs egy csomóféle integráció benne, például kapásból a Mi Home termékekkel nem megy együtt, a Dreamy termékeket nem tudja irányítani, és egy csomó tévével sem működik. Ugye nekem, miután két hajlékban szoktam előfordulni, ezek két tévén tudom kipróbálni. Az egyik egy, mondhatjuk klasszikus WebOS alapú LG TV, amihez ezt a Magic Remote-ot adják. Tehát a Magic Remote az semmi esetre sem váltható ki a SofaButton X2-vel, mert pont azok a Magic funkciók, amik abban a remote-ban benne vannak, azok annyira az protokollokon keresztül kommunikálnak, hogy nem enged az LG harmadik feles távirányítót hozzáadni, hanem simán infrás távirányítóként tudom használni, azt pedig már kicsit túlhaladtuk, ráadásul ez a lengetős dolog sem fog működni. Ezért aztán kipróbáltam egy másik tévével, ugye az bevezetőben látott Hisense-el. Ez egy nagyon olcsó tévé, és Bluetooth nincs is benne, hanem csak Wi-Fi és infra. Na most az infrás cuccamban, a Hisense tévében az a világ legszarabb infrája, amit valaha láttál, a saját távirányítójával is kínszenvedés, egy
univerzális infrás távirányítót vettem külön hozzá, hogy hát ha azzal jobb lesz, nem lett jobb, és akkor abba bíztam, hogy a Sofabaton X2 majd megoldja ezt a problémámat, de itt is az infrára hagyatkozom, ami ugye ennek a távirányítók a tetején van, vagy használhatom hozzá akár ezt is, akkor miután a tévének szar az infravevője, ezért nem jutok előrébb, ezért azt gondoltam, hogy megpróbálom Wi-Fi-n, de a Hisense szerencsére minden API-t és minden protokollt lezár, aminek a segítségével te össze tudnád berhelni ezzel a rendszerrel, úgyhogy azt elbuktam. Amikor azt mondtam, hogy jó, hát akkor szeretném kapcsolni a kültéri lámpát, meg a beltéri lámpákat, ezek ugye Yeelight lámpák itt ebben a háztartásban, akkor ugye az van, hogy azokhoz Mi Home kell, a Mi Home-ot pedig a Hisense, illetve a Sofabaton nem támogatja, mint ahogy egy csomó más dolgot sem támogat. Van egy pár dolog, ami benne van alapból, mondjuk a Roku tudja, Samsung tévékkel például teljesen jól együttműködik Wi-Fi-s távirányítóként, de sokkal több az a dolog, amit nem ismer, mint amit igen. És itt jön képbe a Home Assistant. A Home Assistant egy olyan open source szoftver, aminek kell egy gép, amin fut. Ez vagy egy Raspberry Pi-ből, vagy egy régi PC-ből össze tudod barkácsolni magad is, vagy ha nem akarsz barkácsolni, akkor veszel egy Home Assistant Greens, ami a Home Assistantnek a gyártmánya, és kifejezetten arra van, hogy ez a szoftver fusson rajta, és akkor azt be tudod állítani. Hát azt mondom, hogy az sem egy sétagalop, aki még nem csinálta, az biztos, hogy sokat fog vele szenvedni, mert bár a Home Assistant is ismer egy csomó különböző beszállítónak csomó különböző termékét, de tipikusan a Mi Home-mal az van, hogy azt már a Home Assistant Community Store-ból kell föltegyed, a Dreamit szintén, a Gree Klímát szintén, tehát egy csomó olyan dolog van, amit a Home Assistantből kell föltegyél, és az sem tud minden, tehát például a Dreamy porciókat kezeli a Home Assistant, de a Dreamy fűnyírókat már nem, vagy tudom nektek mondani a Xiaomi kamerákat, amikből csak egy pillanatképet tud mutatni, hiszen ugye a Xiaomi egy ilyen fizetős szolgáltatás mögé tette a felvételeket, vagy akár mondhatom azt a Birdfee madáretetőt, ami kint van a kertben és hát ugye működik, azt sem tudja használni, illetve például nem tudja működtetni az AI per locsoló rendszert is, és most csak olyan példákat vettem, amik ebben a házban vagy ebben a háztartásban előfordulnak, de hát nyilván csilliárdféle különböző dolog van, amit a Home Assistant vagy tud kezelni, vagy nem. Amit nem tud kezelni, azt lehet, hogy előbb-utóbb fogja tudni, hiszen ez egy nyílt forráskodú rendszer, és a Home Assistant Community Store-ban rengeteg dolgot lehet letölteni, telepíteni, konfigurálni, de minden step by step egyesével és alaposan meg kell oldjál. De azt mondom, hogy a Home Assistant-tel azért meg lehet küzdeni, tehát ha van egy kis affinitásod ahhoz, hogy logikai dolgokat átlássál és lássad azt, hogy mi hogyan működik, akkor nem csak azon, hogy egy helyről tudod vezérelni az összes okosotthonos berendezésedet, hanem akár mindenféle automatizmusokat is létrehozhatsz. Na most itt jön a képbe a Sofabaton, mert a Sofabatonban van Home Assistant integráció, hát elég basic, mert MQTT brokeren keresztül történik, ami egy egyirányú híd, és gyakorlatilag ugye egy parancsot ő kiküld a Home Assistant felé, és a Home Assistant azt az egy parancsot végrehajtja, vagyis ez visszafele nem megy. És ez olyan dolgokat eredményez, mint hogy például nem tudom kapcsolgatni a klímát, mert már összekötöttem a Gree klímát a Home Assistant-tel, és aztán utána megcsináltam a parancsot a Sofabaton alkalmazásának a segítségével, hogy mit csináljon a Home Assistant, akkor megnyomom ezt és ezt a gombot, és igen, ki tudom kapcsolni, be tudom kapcsolni, de hőmérsékletet is tudnék rajta állítani, mert rá lehet mappelni a gombokra, csak éppen nem jön visszajelzés, tehát nem fogom én azt látni a másik szobából, hogy én hány fokra állítottam ezt a klímát, mert a Home Assistant szerverből, az MQTT brokeren keresztül nem jön visszafele információ, tehát a Sofabaton nem fogja tudni nekem kijelezni, hogy ez a klíma hány fokos. Ugyanez van az összes értesítéssel, amit különböző eszközök küldenek. El tudom küldeni a Dreamy robot porciót, hogy csináljon egy takarítást, de nem kapok róla jelzést, hogyha elakadt, nem kapok róla jelzést, hogyha elvégezte a dolgát. Tehát igazából én innen erről a távirányítóról csak parancsokat tudok kiadni, de nem tudok rajta fogadni semmit. Úgyhogy ez eléggé lekorlátozza a dolog használhatóságát, és egy picit szomorú is, ráadásul hát nem olyan egyszerű beállítani ezt a dolgot, ha még nem csináltad soha. Most csak egy példát mutatok, hogy a Dreamy porciót, itt egy screenshot vagy egy screen videó keretében mutatom, hogyan kell beállítani a Home Assistantben és a Sofabatonban, annak érdekében, hogy legalább azt meg tudjam csinálni, hogy kezdjen el takarítani, és érkezzen meg a takarításból. Na most látszik, hogy ez egy tök összetett feladat. Először létrehozom a Sofabatonban a gombokat, utána azokhoz vannak mindenféle paraméterek, amiket át kell másoljak
a Home Assistantbe, és a Home Assistantben pedig létre kell hoznom a konkrét műveleteket is, amiket ezek a gombok csinálnak, és amikor mindennel meg vagyok, akkor kezd el a dolog működni, és mondom, ez csak annyi, hogy elindult takarítani, és hazamegy, minden más parancsot külön-külön kéne felmeppeljek a Home Assistanten keresztül a szofabaton távirányítójára rá meppelve, szóval, hogy ez egyáltalán nem egyszerű, iszonyú sokat kell vele szenvedni. Én nagyon sokat beszélgettem az AI-jal annak érdekében, hogy segítsen ezeket beállítani, és azt kell mondjam, hogy ez egy nagy segítség volt, mert ha magamra lettem volna hagyva, akkor nem biztos, hogy meg tudom csinálni, anélkül, hogy ne néznék végig 100 órányi YouTube videót, és ne bújnék mindenféle Reddites fórumot, szóval ez egyáltalán nem egy egyszerű történet. Na, de beszéljünk magáról a távirányítóról. Ugye a legfontosabb dolog, hogy ez egy kifejezetten minőségi termék. Van súlya, jól néz ki, a gombok kapnak háttérvilágítást, van egy érintésérzékeny kijelző az elején, elegáns, kecses, tényleg egy csinos berendezés, infraportokat is látsz rajta, és hát ugye ezt a töltőállomást, ezt Type-C-n tudod megtámogatni. Nem baj, hogyha nincs a dohányzó asztalon állandóan, ez hetekig elműködik egy darab teljes töltéssel, szóval ilyen szempontból maga a konstrukció, ez kifejezetten király. Ez a cucc, ugye a hub, ez az, ami kapcsolatban van magával a távirányítóval, és természetesen ugye kapcsolatban van minden egyéb rendszerrel, vagyis hát alapvetően az otthoni Wi-Fi-del. És hát azon kívül, hogy ellátja ezt a kapcsolatot, még egy dologra alkalmas, hogy ennek a teteje egy infravörös érzékelő, és igazából az összes infrás távirányítót ennek a segítségével tudod megtanítani a rendszernek, és utána hát gyakorlatilag lemásolódik erre a távirányítóra, és az ugyanúgy fog működni, mint az eredeti távirányítót, hogyha ugye infraporton dolgoztunk. Ez a kis bigyó, ez ugye arra van, hogy ez is kapcsolatban van a hubbal, ugye ők rádiófrekvencián kommunikálnak, utána ez infravörös jeleket bocsájt ki, tehát el tudod vinni olyan helyre, én ugye ide tettem a RGB LED sorhoz, amit egyébként egy másik távirányítóval csak bizonyos helyekről tudsz elérni, de azzal, hogy ezt így összemeppeltem, gyakorlatilag a lakás bármely pontjáról tudom kapcsolgatni a LED sort. Úgyhogy ez hasznos kis apróság, hogyha sok ilyen infrás cuccod van, amit szeretnél egyszerre irányítani. Úgyhogy maga a szett egyébként király, tehát hogy tényleg remekül össze van rakva, nagyon szép a csomagolás, nagyon nívós maga a távirányító, tényleg egy szép berendezés, és igazából a logikájával sincsen gond, ugye alapvetően kétféle fő menüpontod van, az egyik az a maguk az eszközök, bármelyik eszközt fölviszed, beprogramozod, akkor hogyha belelépsz abba az eszközbe, akkor annak megfelelő parancsokat fog kiadni a távirányító gombjaival, vagy az érintőkijelzővel, amelyik eszközt éppen választottad, a másik pedig a tevékenységek, vagyis activities, amikor viszont hát ugye egy parancsal tudsz mindenféle tevékenységet egyszerre elindítani, azt mondod, hogy házimozizni akarsz, lehúzza a redőnyt, lekapcsolja a lámpát, kinyomja a klímát, benyomja a tévét, benyomja a házimozit, tehát ez a másik dolog, van benne még egyébként egy elalváskezelő, és körülbelül ennyi, tehát ennek nem kell sokat tudnia, mert mindent egyébként a telefonos alkalmazás segítségével fogsz elintézni, ami hát alapvetően magához a hubhoz kapcsolódik. És a telefonos alkalmazás is alapvetően azt mondanám, hogy oké. Nem mondanám, hogy teljesen tökéletes, tehát azért vannak benne egy kicsit furcsa dolgok, nem lehet mindenrehez olyan dolgot rendelni, amit én szeretnék, de összességében azt mondom, hogy jól működik. Nekem az egy hiányzott, hogy a telefonos alkalmazás mellett nincs egy desktop alkalmazás, tehát nem tudsz nyitni egy browsert a gépeden és elérni ezt a hubot, miközben, hogyha mondjuk egy Home Assistant szervert konfigurálsz mögé, akkor ugye ide-oda kell másolgatni az összes payloadot, meg topikot, ami ahhoz kell, hogy a parancsok átmenjenek az MQTT broker segítségével. Tehát örültem volna, hogyha ezt PC-n, vagy Mac-en, vagy bármilyen számítógépen meg tudom oldani, mert akkor könnyebb lett volna ez a copy-paste, de hát ugye a Home Assistantnek viszont van telefonos alkalmazása, tehát a két alkalmazás között váltogatva egy bizonyos macera után, de azért össze lehet rakni ezeket a dolgokat. Viszont tényleg azon, hogy nem való ez mindenkinek. Sőt, az az általános észrevételem, hogy ez elsősorban az otthoni multimédiás dolgok vezérlésére alkalmas. Tehát értem én, hogy egy Home Assistant segítségével rá lehet programozni a klímát, a redőnyt, a lámpát, a porszívót és egy csomó egyéb dolgot. De az elsődleges célja egy ilyen berendezésnek, hogy te kapcsolgass, irányítsd vele a tévédet, irányítsd vele a set-top boxodat, irányítsd vele mondjuk a Mi Boxot, ami rá van kötve a tévére, ha úgy van, vagy bármilyen Android tévés cuccot, meg hogy irányítsd vele a házimozi rendszeredet, tehát az audio dolgokat, és ehhez elég legyen egy távirányítót használnod. Ha az audio rendszered mondjuk régi, mert még régen vetted, de szereted, és csak infrán tud kommunikálni, akkor semmi gond. Ha a tévédhez lehet Wi-Fi távirányítót rendelni, akkor semmi gond. Ha a lámpáid ugye Wi-Fi hálózaton vannak, ugye a Philips
Hue-t természetesen kezeli, mert az ugye egy ilyen ismertebb és prémiumabb kategória, de hogyha te mindenféle egyéb dolgokat akarsz kezelgetni, amik külön alkalmazást igényelnek egyébként a telefonodon, akkor kénytelen leszel beszerezni egy Home Assistant szervert, azt felprogramozni, összemeppelni a szofabatonnal, és onnantól kezdve fogod tudni ezeket egyszerre irányítani. Szóval, az van, hogy én nagyon sok napot beletettem ebbe a dologba. Tényleg abban bíztam, hogy lesz egy olyan távirányítóm, amivel gondtalanul tudok mindenfélét vezérelni. Ez az egyik hajlékban, ahol általában többet tartózkodom, kapásból megdőlt az LG TV miatt, mert infrával nem szeretnék szórakozni, és elvesztem a Magic Remote funkciókat, tehát azt kihúztam a listáról, azt Home Assistant-tel és semmi egyébben nem lehet áthidalni. Ebben a másik hajlékban is megdőlt, mert a Hisense TV-t sem tudom csak infrán keresztül vezérelni, és miután nem a távirányító múlt, hogy ez egy kalapszar, ezért aztán kalapszar is maradt. És egyébként is megdőlt nekem ez a dolog, mert azt érzem, hogy túl sok macerát kell beleöljek, hogy minden eszközömet beállítsam. Ráadásul ugye egy egyirányú kommunikáció van, tehát a különböző eszközöimről nem kapok visszajelzést, hogy éppen milyen státuszban vannak a távirányító segítségével. És éppen ezért úgy döntöttem, hogy nekem ez a termék igazából nem váltja meg a világot. Két esetet tudok elképzelni, amikor ez a dolog működik. Az egyik az, amikor valakinek tényleg Apple TV-je van, Samsung TV-vel, Roku-val, Philips Hue-val, és olyan dolgokkal, amiket a szofabaton gyárilag ismer, mert akkor nem kell semmiféle Home Assistant, meg semmi egyéb, hanem fogod natívan ezt a cuccot, beállítgatod, amiket akarsz, ha még van egy infrás, nem tudom, garázskapunyitód, akkor még azt is rá tudod meppelni, tehát ha infrás dolgokat akarsz kiváltani, akkor igazából erre abszolút alkalmas, és ugye Wi-Fi-n és Bluetooth-on keresztül egy csomó olyan dologra is alkalmas, amik ilyen híresebb márkák, prémiumabb termékei. Akkor ez egy tök jó termék, mert ez is alapvetően kialakítását, logikáját, funkcionalitását tekintve prémium, csak korlátozott. Ha egy Home Assistant-es lakásod van, vagy egy olyan okos otthonod, amiben már egyébként is van egy Home Assistant szerver, akkor azt mondom, hogy igen, lehet, hogy érdemes vele megpróbálkozni. Ha van Home Assistanted, az azt is jelenti a számomra, hogy te már szerettél ezzel bütykölni, meg beletettél egy csomó energiát, szóval neked már nem biztos, hogy olyan nagy feladat lesz egy szofabattonnal azt összehangolni, és lehet, hogy fogod élvezni, hogy egy darab távirányítóról tudsz mindent irányítani a lakásodban, de ha ilyened nincsen, és ha te is TP-Link cuccaid vannak, vagy Xiaomi cuccaid vannak otthon, Dreamy eszközöket használsz, és még tudnám ezeket sorolni, akkor bizony a szofabaton önmagában kevés lesz, és én nem kívánom senkinek azt, hogy a nulláról most kezdjen el egy Home Assistant-tel ismerkedni, mert tényleg rá lehet dobni egy pár napot, mire az olyan lesz, ahogy tényleg te szeretnéd, és nem feltétlenül ér annyi időt, meg belefektetett energiát, mint amennyi kényelmi extrát a végén kapsz. Egyébként azt kell mondjam, nem csak a szofabaton mozog ezen a piacon, van az Inner Circle nevű vállalat, akiknek szintén van hasonló távirányítójuk, és azt úgy készítették el, hogy kifejezetten Home Assistanthez van dedikálva, tehát van hozzá egy külön API, és oda-vissza kommunikáció, és sokkal kevesebb ugye az ilyen triggereken történő egyedi parancsok létrehozása, de az egy még drágább termék, tehát hogyha ez $330, akkor gondoljátok el azt, hogy az $500 indul a másik, és nem tudom, hogy egyébként abban a világban, amikor az ember kezében van egy okostelefon, és azon az okostelefonon ott van az összes olyan szoftver, ami a különböző Wi-Fi logó háztartási elektronikai eszközöd vezérlésére hivatott, akkor mennyivel jobb az nekem, hogy mindezt egy távirányítóról irányítom, ebben is váltogatnom kell a különböző eszközök között, hogy éppen melyiket akarom irányítani. Ez körülbelül annak feleltethető meg, hogy a telefonos váltok a különböző alkalmazások között, hogy melyiket szeretném irányítani. Szóval abban a világban, amikor már egy okostelefon ezeket mind meg tudja ugrani, akkor nem feltétlenül értem, vagy érzem azt, hogy egy ilyen univerzális távirányítónak okvetlenül lenne nagyon nagy szerepe ezen a piacon. Ugyanakkor természetesen el tudom azt képzelni, hogy pont egy olyan setup van a nappalitban, ahol a különböző eszközök, amik multimédiát szolgáltatnak, azok különböző protokollokon keresztül működnek, és te csak azt szeretnéd, hogy hátradőlsz a kanapén, és egy darab távirányítóval megoldod az életedet, vagy legalábbis az életednek azt a részét, ami a házimozi élményedhez szükségeltetik. Ha ilyen ember vagy, akkor igen, tudom javasolni a Sofabaton X2-t, minden olyan egyéb esetben, mint amilyen én is vagyok, akinek az volt a vágya, hogy mindent majd itt irányít egy darab távirányítóval, azt mondom, hogy hát inkább ne vágj bele, mert sokkal többet fogsz vele szenvedni, mint amennyi eredménye lesz, de ez a termék, ez be kell lássam, nem nekem készült,
de ez nem azt jelenti, hogy senkinek nem jó, mert ténylegesen el tudom képzelni, van olyan célcsoport, akinek ez egy hasznos, kényelmes, elegáns és prémium megoldás biztosít, és ha innen tekintek a Sofabaton X2-re, akkor igen, ez egy átgondolt és szuper termék, csak nagyon limitált a funkcionalitása. Ennyi fért ebbe a videóba. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, remélem, hogy nem volt unalmas, és tudtam újakat mondani. Ha felkeltette a figyelmed a termék, és úgy érzed, hogy te pont a célcsoport vagy, akkor betettem ide a videó leírásába a linket, ahol meg tudod vásárolni. Ha pedig még hasonló videókat szeretnél nézni ezen a csatornán, akkor nyugodtan iratkozz fel, ha eddig még nem tetted volna meg. Mindenki másnak pedig nagyon szépen köszönöm a figyelmet, tartsatok meg jó szokásotokat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok. Sziasztok!